A főverseny megnyerése minden pókeres legnagyobb álma. Ez az élmény keveseknek adatik meg, de ők örökké emlékeznek rá. Emlékszem, olyan, mintha tegnap lett volna. 2005-ben indultam először VSOP-n. Ami ennek a két játékosnak megadatott, az minden pókeres álma. Mindketten tudják, hogy milyen érzés megnyerni a világ legnagyobb pókertornáját, a World Series of Poker főversenyét. De amikor megérkeztek Vegasba, ez még fényév távolságnak tűnt. Amikor Vegasba érkeztem az első VSOP versenyemre, nagyon féltem. Olyan szürreális volt az egész. Soha nem láttam még egy helyen azelőtt ennyi játékost és ennyi pókerasztalt. Nagyon nyomasztó volt az elején. Emlékszem, hogy odasétáltam a helyemre, ahová sorsoltak, mindezt 5 órával a verseny kezdete előtt. Megérintettem a helyet babonából, hogy szerencsém legyen, és ott volt egy srác, aki végigmért és azt mondta, ez biztosan az első VSOP-d. Erre én, igen az. Szétnéztem és azt kérdeztem, hűha, tényleg itt vagyok? Mit keresek itt? Aztán valami furcsa érzésem támadt, megráztam magam és így folytattam. Tudod mit? Fogd be és játsz! És játszott. A napok pedig teltek, és ugyan nem tervezte, de eljutott a döntőasztalig. A zsetonjaim 45 000-re csökkentek, ami akkor már nagyon kevés volt. Szellemileg és érzelmileg is le voltam strapálva. Kimentem a szünetben, felhívtam a feleségem, és azt mondtam neki, hogy hamarosan hazamegyek. Ezek után viszont kitisztult a fejem, és újra tudtam koncentrálni, mert tudtam, hogy van még esélyem. Elég közel voltunk már akkor a pénzhez. Aztán jött a szünet, megnyertem néhány leosztást, ami kihúzott a gödörből, és elindította jó irányba. Onnantól kezdve már jól ment a verseny. Az elvárásaim és az izgalmam napról napra nőtt. Egyetlen dolog védett meg, hogy nem tekintettem túlságosan előre. Én csak túl akartam lenni az adott napon, és akartam némi zsetont, amivel másnap tovább tudok játszani. A pénzdíj elérése sokaknak elég, de ezek a srácok kezdtek többre vágyni. Amikor elértük a fizetős helyeket, én voltam a világ legboldogabb embere. 21 000 dolcsi volt a legalja, és ez akkor úgy éreztem, hogy megváltoztatja az életemet. Hatalmas pénz volt. Képzelheted, hogy mit éreztem később a 2,5 milliónál? Amikor közeledtünk a végéhez, és már csak 27-en maradtunk az 5. nap végére, akkor garantált nyereményem már 440 000 dollár körül járt. Akkor a jelzálogunk 400 000 dollár volt. Felhívtam a feleségemet, és azt mondtam, drágám, azt hiszem, hogy nem lesz már jelzálog a házunkon, ha hazaérek. Mindketten elkezdtünk sírni, ez volt az 1 hét alatt a legmegindítóbb pillanat. A képzelet valósággá vált, és mindkét játékos elérte az elérhetetlent, valóra váltotta minden pókeres álmát, és megnyerte a legnagyobb versenyt. Nagyon jól emlékszem, amikor Deneman megadta a turnön az all-inemet, akkor tudtam, hogy megvan. 3 lap lett volna jó neki a döntetlenhez, de nem nyerhetett már. A tömeg őrjöngött. Én pedig csak az ökleimet ráztam. Emlékszem a pillanatra, amikor megnyertem. Kiabáltam és megöleltem az apámat, aki hirtelen ott termett mellettem. Igazi különleges pillanat volt. Az egész verseny nagyon különleges volt, hihetetlen volt ez a 7 nap. Ahogy bementem a mosdóba és megláttam az arcomat a tükörben, magamra néztem. Az érzelmeim akkor elszabadultak, és akkor tudatosult bennem, hogy mit értem el. Akkor jöttem rá, hogy innentől kezdve az életem meg fog változni örökre. Majd egy évtizeddel Chris Moneymaker inspiráló sikere után ezek az ismerős arcok továbbra is folytatják küldetésüket, és továbbra is kiváló nagykövetei a játéknak. De vajon